A vonat nem vár. Idén is mesevonaton érkezik az angyal Székelyudvarhelyre. A város önkormányzata immár 6. alkalommal varázsol karácsonyi hangulatot a nemrég felújított parkban. A karácsonyi vásár 10 naposra lett szervezve, azon kívül disznóvágás volt szervezve, meseváros van itt szervezve. Míg a gyerekek vonatoznak, illetve kedvenc rajzfilm és mesefiguráikkal fényképezkednek a mesevárosban, addig a felnőttek forralt borral vagy meleg teával a kezükben várják vissza a mesevonaton utazó csemetéiket. Kicsi lennek, akkor biztos jobban élvezném, de a kicsiknek nagyon tetszett. A gyerekek szemmel láthatóan jól érzik magukat a mesevárosban. A feldíszített fenyőfák az angyalvárás izgalmait fokozzák. Lehet fényképezkedni is ilyen, de én a karácsony miatt kedvelem, és azért mert föl lehet jönni a vonatot. Székelyudvarhely önkormányzatának ígérete szerint jövőben is futja majd a szűkös költségvetésből arra, hogy a város apraja nagyja karácsony hetét mesés hangulatban töltse.